Akkor felvétel. Valaki valami mást akar, elpróbál szakadni, akkor valamilyen szinten próbálja tagadni azokat a dolgokat, azokat az értékeket, vagy azokat a szokásokat, ami adott esetben visszahúzza a közösségbe. Ezzel a látszólag feloldhatatlan dilemmával küzd Naftali, Vitézi László készülő tévéfilmjének, a Csandra szekerének főhőse. A film arra vállalkozik, hogy az ő sorsán keresztül ábrázolja a cigányság évszázados problémáit, és bírálja a feltörekvést bénító, visszahúzó erőket. Én úgy érzem, hogy a cigányokra annak idején még rákényszerítettek egy kvázi európai magyar féle életet, ami nekik nem teljesen stimmelt. És aztán büntették is, ha ettől eltértek. És a mai napig van egy ilyen furcsa dolog, hogy azt várjuk el tőlük, hogy olyanok legyenek, mint mi, közben megkülönböztetjük őket, holott szerintem igazi magyarok, és igazi magyar nyelven gondolkodó emberek. A napokban indult forgatás egy pilisi homokbányában felépített, autentikus Putri faluban vette kezdetét. A tévéfilm Lakatos Menyhért Csandra szekere című önéletrajzi ihletésű novellás kötetének 3 megtörtént esetét gyúrja egybe, azzal a céllal, hogy bemutassa a kitörni akaró cigányember küzdelmeit és elkerülhetetlen életformaváltását. Minek akarsz mindenképpen dolgozni, mi? Egész életedben csalásból éltél. Azért testvér, mert már eleget voltam börtönben. Új életet akarok kezdeni. Nem lehet, hogy egy ember ne csinálja magával sem, hogy elteljenek úgy a napok, hogy nem tekint úgy vissza este, hogy mi volt az, amit ma elvégeztem. Tehát ma mennyire jutottam, holnap mit kell még elvégezni. Ez struktúrálja az ember napját, ez értelmet ad, programot ad, és ez történik itt ezekkel a szereplőkkel is. Aztán majd meglátjuk, hogy mi lesz a végét, meg még mindenféle konfliktusokba ütköznek, de az irány az most ez, hogy elkezdenek dolgozni. Figyelj, forog minden, és tessék! Neked van mi bajod van, cigány? Fáj a fogam. A Putri soron felnőtt, de gimnáziumot és tanítóképző főiskolát végzett főhősnek látszólag minden esélye meg lenne a továbblépésre, de gyökerei nem engedik, mivel népének magára hagyatottságát látva jó pásztorként igyekszik terelgetni cigánytársait. Ez a konfliktus az életébe, hogy ugye a felesége ki akarja vonni ebből a közegből, de hát attól függetlenül ő meg cigánynak született, és ez a családja, ezek a rokonai, tehát hogy attól meg, hogy mondjam, elszakadni nem túl jó. De hát benne van ez, hogy attól függetlenül, hogy mondjam, nem tudja megtagadni magát az, ami. Eltartott bennünket a gödör. Téglát is égettünk. Bár most is égetnétek. Én lennék rá az első vevő. A régi cigányok megéltek még a jéghátán is. Na de nem is üldögétek egész nap a Putri előtt, mint ti? A film története arra világít rá, hogy nem lehet egyszerre 2 világban élni. Dönteni kell a visszamaradt, magába révedő ősi múlt és a tervezhető, önálló és önellátó jövő között. Ez csak akkor feloldható, hogyha egyénileg és közösségileg is megvan a szándék, és a lehetőség is arra, hogy fönn tudják tartani magunkat, és tudjanak foglalkozni valamivel. A Magyar Média Mecenatúra által támogatott Csandra szekere az előzetes tervek szerint az idei év végén mutatkozik be a Közmédia műsorán. Humort, katartikus felismeréseket és épületes jellemeket szeretnék a cigány sorsokon belül alkotni.